Srácok, ma egy olyan videót szeretnék nektek csinálni, amiben olyan embereknek bemutatom a Buildcraftot, akik még nem játszottak vele, vagy hát nem a legjobbak. Most a oroszlánommal leszek Lexivel, hát nem nagy leveles, de hát nem tehetek róla. Menjünk is single playerbe. Először megmutatom, hogy szerezzetek gyorsan coinokat, ha már nagyobb levelesek vagytok. Gyerünk! Bocsa, néha nem beszélek, vagy sokszor megnyitom azt a kis izét, csak van néha, ha kell vágni, vagy ilyesmi. Például, hát most nem kellett, mert igen, de most menjünk is. És ilyenkor menjünk a bosshoz, mármint hát úgy értem, hogy boss, hogy a fő, vagy epic bossnak írja itt fölül, hogyha megnézitek. Nekem most, én most nem ott vagyok, de hát nekem most boss kell a Valley of Giants-be hát ölni, de hát most nem ott vagyok, hanem itt, úgyhogy most itt mutatom meg, mert itt vagytok sokan a Wild Plains-nél, a kezdőbbek itt vannak. Várjatok, vágjak? Oké, vágok. Na, vége a vágásnak. Itt vagyok. Ja. Na, ide kell jönni a bosshoz, és meg kell ölni, nyilvánvalóan, amit én mindjárt meg is csinálok. Nyugi, ez nagyon könnyű, ezt a boss még anélkül is meg tudom ölni, hogy hát futnék, mert ez nagyon könnyű, és nem is sebez túl sokat, úgyhogy hogyha nagyobb leveles vagy, így simán megölöd. Igaz, hogy nem adott olyan nagyon sok coin, de hát, ja. Hogyha készen vagy, akkor most csinálok egy vágást gyorsan, de megmutatom, hogy mit csinálok. Na, itt vagyok a vágás után. Na, menjetek újra single playerbe, csak most a Winter Forestbe menjetek. Igen. Itt is vagyunk a Winter Forestbe. Mint láttátok, itt is vágtam egy kicsit, de ez csak nektek jobb. Most oda megyek a bosshoz, itt is egy jó kis vágás. Itt is van a vágás utáni Lexi. Na igen, itt vagyok, és miközben megölöm, kicsit mesélek, mert miért is ne tenném. Mert nem akarom most ezt kivágni, mert ez még könnyű bossnak számít. Én csak misszelek. Na, akkor, hogy egyszer ugye a gepárdommal játszottam, mert az volt a Wild Pass taskom, hogy a gepárddal coint szerezzek. Ugye mindig, amikor szereztem 1000 coint, nyitottam chestet, igen ám, aztán egyszerre nyitottam egy chestet, és kaptam egy Wild Club skint. De nekem nincsen Wild Clubom. Kiéptem, hogy megnézzem, hogy mi történt. Megnéztem azt a skint a krokodilon, és nem kaptam meg. Na és igen, hát ez elég nagy szomorúság volt, mivel hát semmit se kaptam belőle. Se makkot, se skint. Vagyis hát, hogyha nincsen Wild Clubotok és Wild Club skint pörgettek, aminek konkrétan 1% az esélye, és én megkaptam, akkor nem kaptok semmit. Elég szomorú, mi? Na igen. Vége is a izének, most meg is halt a medve, és akkor már is van 3000 coinotok. Ezt most én el is fogom költeni. Ó. Bocsi, reklám volt. Nem tehetek róla. Na. Nézzük, mit kapunk. Pénzt. Tökéletes. És most ládákat nyitogatunk. Hát... Jaj, ezt nem akartam. Ennyit tudunk nyitni, úgyhogy ez nem annyira nagy tud. Ezt így begyűjtöm, mert szeretem. És akkor ugye fogjátok magatokat, kiléptek a main menübe, várjatok, igen, itt vagyok, nem volt nagy vágás, és utána a barnot hagyjátok ki, vagy mi az a farmot hagyjátok ki, mert ott túl erős a boss, hogyha nem vagytok elég erősek hozzá. Utána én a Valley of Giants-et választanám, vágás.
itt is vagyok, mint a Denbe vagyok, de hogy igen. Na most itt én 2 boss fogok megölni, mert az egyik questem, és akkor még plusz coint is kapok. De hogy látjátok, az Old Wolfot kell majd megöljem. Hát majd már megöltem egyszer, hát ja. Kicsit sok coint kaptam utána, mert nem volt annyira sok ahhoz képest, de igen. Na, de először a matchship-et öljétek meg, mert azt könnyebb megölni, mint az Old Wolfot. Mert az Old Wolf az egyelő, hát egye. Ez level 70-es, a Old Wolf pedig level 90-es. Úgyhogy nem mondanám. Na, de kezdjük is. Vagyis 40-es. Old Wolf pedig 90-es. Mi? 9-et sebez a kis birka? Eddig nem tudtam. Akkor minek menekülök? Jó, mondjuk sokan vannak. Az egy tény. Úgyhogy ilyenkor körbe-körbe kell szaladgálni a bosszoknál, mert akkor a családtagjaikat is tudják ütni, és ők pedig nem tudnak téged ütni. Úgyhogy plusz még ki sem mész a tér arról a bosszoknál, mert hogyha egy idő után kifutsz, akkor már visszateleportál a boss, és növeli a HP-ját. Oké. Ilyenkor 2000 coint kapsz, ezt is elköltjük, mert ez nyitogatós videó is. Legendary. Aha. Ja, igazából nagyon sok item nincs meg ebbe a játékba, úgyhogy ne csodálkozzatok, hogyha van olyan common, amit még nem nyitottam ki. Mert én nem szoktam nyitogatni nagyon ládákat. Bár hát az látszik, hogy kevés coinom van, mert ja. De az is látszik, hogy a karakteremnek viszont van egy kevés levelje. De csak éppen, hogy csak valamennyi, mert azért nem mondanám, hogy ez a karakter nagyon menő lenne. De kicsit felfejlesztem a... Nem csináltam semmit. Ja. És akkor ide jövünk az Old Wolfhoz. És akkor a questet befejezve még több coint kapunk érte. Azokat a bosszokat öljétek leginkább, aminél tartótok, amelyik szigeten, mert hát az könnyebb. Ja, már mit értitek? Most körbe-körbe fogok futni akkor. Lehet, hogy itt vágnom kellett volna, de hát mindegy. Lesz 10 perces a videó, max. Mindegy. Addig elbeszélgetünk mi? Na igen, hogy szerettem volna mondani nektek, hogy a legjobb barátnőmre feliratkozhatnátok, léci. Úgy hívják, hogy hát a csatornájának az a neve, hogy Missy csatornája, igen. Nehéz volt neki kitalálni biztos, de hogy hát neki több feliratkozója van, de iratkozzatok már fel hozzá, léci. Segítenek neki. Igen. A hát most ezt azoknak mondaná, akik nem sokat játszanak, vagy egyáltalán nem játszanak ezzel a játékkal. Hát ez úgy történt, hogy betelt a tárhely. Igen. Ezért ki kell tisztítsak pár nem kellő videót már régebbről, de YouTube-on fent maradtak. Nyugi. És hát a Old Wolfból 16 000-et kaptam. Amit szerintem, mert ezt csak játékba tudom elhasználni, de akkor hát használjuk el. Várjátok, egy kis vágás jön mindjárt. Na igen, akkor itt vagyok, akkor kezdjünk nyitogatni. Hát mondtam, hogy van olyan common, ami már megvan, és olyan is, ami még nincs. Ez elég cuki. Srác.
legalább lesznek új dolgok. Mondom, hogy nem tehetek róla. Csak kevésszer nyitok chesteket, mert nincs hozzá kedvem. Ez videóban is keveset csináltam, mert ezen kívül összesen egy olyan videó van. Látjátok, már vége is. Úgyhogy... És 2 Weird Pass tucot kaptam. Ilyenkor néha sokat kell várni, úgyhogy ne ijedjetek meg. Nem befagyott, hanem laggol, vagy sokat kell várni. Igen, szóval igyekszek most már a tárhelyet nem túlságosan fogyasztani. És most kaptam ilyen chest kulcsokat. Úgyhogy nyithatunk 5 chestet. Csak csinálok egy Mystic Glitchet először, mert nincs legendary ilyen emotom. Jó, hát akkor nem csinálok. Akkor itt állok, és itt nyitogatok. Hát, ha jön legalább egy Mystic, na. Remélem. Léci. Nem legendárit kértem. Nem lett Mystic. Akkor valószínűleg ebben a videóban nem is lesz, mert be fogom fejezni. Level 70-esek lettünk. És hát tudjátok, ez lett volna a mai videó, mert nem merek többet feltenni a YouTube-ra, mert 10 percnél többet nem bír ki. Meg plusz még a tárhelyem is, úgyhogy sziasztok!